Sziasztok! Melinda vagyok, 4,5 éve használok tiszta terápiás minőségű doTERRA illóolajokat a mindennapjaimba, a tüneteim enyhítésére, kezelésére és megelőzésre. Most egy kivételes alkalomból csinálom ezt a videót, március 31-ig dupla kedvezményre és ajándéktermékekre vagytok jogosultak, hogyha nálam csatlakoztok be, regisztráltok be a doTERRA-hoz vásárlóként. Egyszer 200 PV érték felett ugye a doTERRA biztosít 15 ml-es kobaibaolajat, és egy nagy kubus 125 ml-es Deep Blue keveréket, ami ugye izomizületi fájdalmakra, derékfájásra, fejfájásra jó, aki már használta, azt tudja, hogy milyen. Plusz még a felső vezetői vonalam a csapat is támogat, tehát a levásárlásotoknak az 50%-át megkapjátok ajándéktermékekbe, tehát amilyen értékbe vásároltok, 50%-ba kaptok ajándékterméket a csapatomtól, a felső vezetőimtől lényegében. Tehát ezt a dupla promóciót ajánlom nektek, részletekkel keressetek privátba, üzenetbe Facebookon, Instagramon, Messengeren, TikTokon, ahol éppen látjátok ezt a videót. Legyen csodás napotok, sziasztok!